Tisztelettel köszöntöm a kedves hallgatókat, a mikrofonnál Király Tamás, és ma pedig a Bicskei Gyermekotthon tragédiáját és az annak kapcsán kialakult helyzetet fogjuk áttekinteni. Mint ismert, Novák Katalin köztársasági elnök még korábban a pápalátogatás idején, egyébként a pápalátogatásra hivatkozva kegyelmet adott több elítéltnek, és nemrég derült ki, hogy a Bicskei Gyermekotthon igazgató helyettese is köztársasági elnöki kegyelemben részesült. Ő volt az, aki rávette a fiatalokat, vagy rá akarta venni a fiatalokat arra, hogy a gyermekotthon pedofil ügyét eltussolják, majd erről részletesen is fogunk beszélgetni. Itt van velünk a stúdióban dr. Gál András, aki a sértettek közül 12 sértett volt, és ebből 8 sértettnek volt a jogi képviselője. Jó napot kívánok, köszönjük, hogy elfogadta a meghívásunkat. Tisztelettel üdvözlöm hallgatókat, nézőket. Menjünk időrendi sorrendben. Nyilván most nagyon sokan foglalkoznak ezzel az üggyel, ami azért jóval korábbra tehető, de mégis azon hallgatóink kedvéért, akik nem ismerik, hogy mi történt a Bicskei Gyermekotthonban, arra kérném, hogy foglalja össze, hogy mit tudunk erről a helyzetről. 2 szelete van. Az egyik, hogy mi az, amiből ügy lett, és jogerős bírósági ítélet, és a másik szeglete az, amit ön kérdezett, hogy mi történt valójában a Bicskei Gyermekotthonban. A Bicskei Gyermekotthonban 26 évig dolgozott V. János, akit 2016-ban indult ügyben, ő 90-től dolgozott 2016-ig 26 évig, és 2016-ban állították le az ő áldásos tevékenységét, és akkor 12 sértett sérelmére elkövetett bűncselekmény volt a vád, amelyből 10-ben, ha jól tudom, 10-ben vagy 9-ben, de azt hiszem 10-ben állapították meg a bűnösségét, a legsúlyosabb szexuális bűncselekmények elkövetése miatt, amelyet a felügyeletére és nevelésére bízott kiskorúakkal szemben. Tehát van, aki 12 alatti személy volt, de többnyire 14-18 év közötti sértettek sérelmére, fiúk sérelmére elkövetett szexuális bűncselekmények miatt ítélték el. De hát azért legyünk pontosak, tehát indult már egy eljárás 2011-ben is, ahol szintén ugyanezt már elmondták, több sértett elmondta. Ugyanezek a sértettek, vagy más Nem, sértettek? azok más sértettek voltak. Úgy tudom, volt átfedés, de nem nagyon, hiszen 5 év eltelt, és kikerülnek már az intézetből, de volt átfedés, illetve ezeket egymást ismerő, egy kollégiumban, egy gyermekotthonban laknak, sértettek, feljelentést tettek 11-be is, és nem csak itt, hanem a gyámhatóság részére is eljutott az információ, mert bejelentést tettek. Csak ez az eljárás megszűnt. Ennek az eljárásnak a megszűnések okainak közül egyike az lehetett, hogy ilyenkor kötelező eseti gyámot kirendelni a 18 évet be nem töltött személyeknek a eljárásban való jogainak a képviseletére, vagy hogy velük menjenek, hiszen nem kell ennek jogásznak lenni, de egy átlagos gyereknek megy vele az anyukája, hatanú gyanúsított, csak ezeknek a gyerekeknek nem volt anyukájuk, mert gyermekotthonban laktak, és ezért eseti gyám kellett volna, de ez az eseti gyám, hogy nem, K. Endre volt, aki úgy kísérte el ezeket a feljelentő áldozatokat, akik azt akarták elmondani, hogy az igazgató szexuálisan bántalmazza őket, hogy ő volt az igazgató helyettes. Ez mennyire általános, hogy abból az intézményből jelölik ki a Tilos, gyámot, nem, amelyik intézmény érintett ebben az ügyben? Bocsánat, hogy beleszóltam, tehát én csak rögtön tudtam, mit kérdez, ezért nem bírtam magamba tartani a választ, hogy nem általános, hanem tilos. Tehát ez óriási eljárási szabálytalanság, hogy amikor az igazgató büntetőjogi felelősségéről akarunk beszélni, hogy van-e, vagy nincs-e, elkövetette valamit, vagy nem, akkor nem az igazgató helyettest küldjük a gyerekekkel, hogy utána aznap, amikor megtörténik a vallomástétel, mennek együtt vissza a gyermekotthonba, és aztán majd mi lesz este, meg mi lesz másnap, mert egy ilyen rendőrségi eljárás, az, ha nagyon fürge a rendőrség, zárójel még soha nem volt fürge, akkor ez néhány év. De nem minimum nagyon sok hónap. És addig ő ott van a gyermekotthonba, és az igazgató helyettes majd nem mondja el az igazgatónak,
Akivel egy függelmi viszonyban van, Akivel egy nyilvánvalóan. függelmi viszonyban van, és egyébként, de elmondta. És egyébként onnan aztán elképzelhetjük. És aztán megszűnt az eljárás. Ez 2011-ben van. Ott mire hivatkozva szüntették meg az eljárást? Nem voltam benne abban az eljárásban, tehát azt az eljárás megszüntető határozatot, ha olvastam, akkor azt 8 éve olvastam, vagy nagyon régóta. Nagyon régen nem emlékszem rá, hogy mivel szüntették meg. Minden ilyen eljárás, amikor megszűnik, mert nagyon sok ilyen eljárás szűnik meg, azzal szűnik meg, hogy kétséget kizáróan nem volt bizonyítható az, hogy amit elmondtak, aztán utána még egyszer megkérdezik tőle, akkor nem pont ugyanúgy mondja el, most ez kétséget kizáróan így nem volt bizonyítható, vagy kihátráltak belőle, és vajon ilyenkor lehet gondolkozni, miért hátráltak ki ezek egy súlyosan, egzisztenciálisan, lelkileg, mindenhogy kiszolgáltató gyerekek, miért nem vállalták föl már akkor hosszabb ideig ezt az eljárást? Akkor elérkezünk a mostani ügyhöz, ami 2016-ban indult. Abba ön hogy került bele? Mikor hallott először erről az esetről? Hallani akkor, amikor megindult. Mert Popmert a Házon kívül műsorában megjelent. Én nem nézek tévét, már akkor sem néztem, de hallottam, mert a sajtó is írt róla, hogy ez volt a tévében. Hallottam róla, hasonló területen dolgozó ügyvédként, akkor is már foglalkoztam erősen áldozatvédelemmel, hallottam, hogy van egy ilyen történet, de nem engem kértek föl jogi képviselőnek. Volt az áldozatoknak, nem tudom hánynak jogi képviselője, folyt az eljárás. Bocsánat, ide hadd kérdezzek, hogy nyilván ők állami gondozott gyermekek, vagy kiskorúak többségében. Valahogy ők mégiscsak fontosnak érezték azt, hogy ebben az ügyben lépjenek. Ilyenkor hogy lesz nekik jogi képviselőjük? Ismerőst összeszedik, vagy kirendelnek melléjük valamit, vagy hogy alakulnak ezek a dolgok ilyenkor? Azt konkrétan nem tudom elmondani, hogy ők az első ügyvédjeiket volt-e nekik, mert nem én voltam. De amikor eljutottak hozzám, az már nem a nyomozásban volt, tehát ugye ilyenkor van egy nyomozás, nem tudom mennyi ideig tart, mondjuk másfél év, és amikor kiderül a hatóság részéről, hogy igen, itt vádat kell emelni, vádat emelnek, elkerül a bíróságra, elsőfokú bíróság, másodfokú bíróság. Én az elsőfokú eljárás végén kerültem az ügybe, akkor jelentkezett az első sértett, akivel aztán azt beszéltük meg, hogy nem csak ő szeretné, hogy az ő érdekeit képviseljem. Ő 21 éves volt egyébként, tehát már nem lakott bent az intézetbe, tehát ugye ez is válasz egy picit a kérdésére. 21 évesen. Ő azt mondta, hogy összefogja, mert őt meg is kérték már addigra a többiek, hogy fogja össze a társaságot, és keressen egy jogi képviselőt. Így kerültem én az ügybe. 1, 2, 3, 4 szép sorjába jöttek, aztán úgy emlékszem, hogy 8 sértettet képviseltem. Volt olyan sértett, akinek nem engedte a gyámja, hogy jogi képviselő képviselje ebben az eljárásban, így aztán nem is lett jogi képviselője. A gyám ezt jogilag megteheti? Gyám kérdésekben nem tudok nagyon, mert nem a szakterületem, hogy most mit csinálhat, meg mit nem. De hogy minden esetre informálisan nem sikerült ez. Azt nem tudom, hogy teheti-e vagy nem, de jó nagy hülyeség nem engedni, hogy ingyen képviselje a gyámoltjának a jogi érdekeit valaki. Ez mondjuk nem szolgálja az érdekét. Ebben az esetben a gyám szintén K. Endre volt? Nem. Ezeknek a gyerekeknek kijelölt gyámjuk volt. De szintén a Bicskei Gyermekotthon dolgozói volt? Nem, mert addigra már az a sértett, akiről én most beszélek, addigra egy másik gyermekotthonban volt, és valaki volt a gyámja, nem tudom, hogy abból a gyermekotthonból, vagy egy külsős, fogalmam sincs. Beszéltem vele telefonon, nem lehet. Ami viszont már most kibontakozik, hogy amikor mondjuk ön vállal egy ilyen ügyet, gyermekvédelmi intézmények, állami intézmények érintettségével, akkor ez egy nagyon keszekusza és bonyolult dolog, hogy egyáltalán még akár a képviselete megvalósulhasson egy sértettnek. Nem mindig. Ebben az ügyben így volt. Ebben az ügyben így volt, hogy kvázi, amikor már kvázi véget ért az, hogy a létszám, aki azt kéri, hogy segítsem, az meglett,
Utána még volt egy-két felkérés, hogy ő neki is kéne a jogi képviselete, de azt már ő nem tudja elérni, ez a másik sértet, és nekem kellett fölhívnom mondjuk egy súlyosan fogyatékos gyereknek a gyámját, aki szintén sértettje volt az eljárásnak, de egyébként fogyatékos is volt, tehát maga nem volt várható, hogy ő majd eldönti. Kellett volna egy gyámengedély, na ez nem lett meg. Akkor az azért elmondható, hogy próbálták adminisztratív eszközökkel akadályozni azt, hogy... Én ezt nem gondolom, nem ezért volt. Tehát ez hát finom szót kéne találnom, nyomdafestéket ült, tehát ez egy nem egy nem törődöm dolog volt, ezt nem sorolnám egy ilyen Tehát nem egy gonoszság volt, inkább egy hanyagság ebben az esetben. Hát én azt gondolom, igen. Vagy egy gondolkodás nélküliség. Ami még megütötte a fülemet, és rátérünk majd a konkrét ügyre is, az az, hogy nagyon lassan zajlanak ezek az eljárások, mire kinyomozzák, letárgyalják elsőfok, másodfok, de a nyomozás alatt, vagy a tárgyalás alatt például a Bicskei Gyermekotthon igazgatója továbbra is folytathatta a tevékenységét? Vagy azért ott például megvédték a gyerekeket attól, hogy ha valakire ilyen gyanú árnyéka vetül, akkor legalább ne legyen ott? 2011-es eljárásban a gyanúnak nem is az árnyéka vetült, hanem a 100 km magas hulláma, mert elmondta mindenki, és megtudta az igazgatóhelyettes is, és a gyámhatóság is, és a nevelőtanárok is, és mindenki tudta az intézetben, hogy ez a gyanú volt, de aztán megszűnt az eljárás, és utána még 5 évig minden nap megcsinálhatta az igazgató, és meg is csinálta, és végül ezért ítélték el, hogy utána még 5 évig csinálhatta, amikor az újabb feljelentés megalapozottnak tűnt a rendőrségnek, akkor aznap elvágták ettől. És akkor 2010... Mivel volt megalapozottabb az a feljelentés, mint a 2011-es? A 2011-es feljelentést pontosan nem tudom, hogy miért nem volt megalapozott, de az biztos, hogy a 2016-os az egy teljesen megalapozott volt, mert olyan szellemi, lelki állapotú sértett tett feljelentést, brutál súlyos bűncselekménybe, amit nem lehetett lesöpörni, nem lehetett bármire hivatkozva azt mondani, hogy nem, az ott fekete-fehér volt. Lehet, hogy a 2011-es egy bizonytalanabb lelki állapotú sértettől jött. Nem érdemes találgatni, hogy az miért nem ült, valószínűleg azért, mert nem merte precízen, kitartóan képviselni azt, amit mond. Zárójel kezdődik, az borzasztó szakszerűtlen, ha egy bizonytalan, traumatizált sértettnek többször el kell mondani, és az ellentmondások miatt szűnik meg az eljárás. Mert ezek a traumatizált sértettek, ráadásul, ha szellemi fogyatékos vagy alaphelyzetből is a értelmi szellemi képességeik már csak a nehéz sorsuk miatt is nem olyan, kétszer nem tudja ugyanúgy elmondani a történetet, de egyébként az egészséges emberekkel, egészséges sértettekkel is előfordul, hogy olyan trauma ez neki, hogy nem tudja kétszer pont ugyanúgy elmondani. Ugye ön ott volt a tárgyalóteremben, amikor az első rendű vádlottat, az iskola igazgatóját elítélték, és próbálja az ember azt megérteni, hogy hogyan fordulhat elő ilyen, hogy valaki teljesen őrült, teljesen beteg, és ezek nem felmentő dolgok, mert szerintem ugyanúgy ő egy bűnös ember, de ön hogy látja az elsőfokú vádlott, tehát az elsőrendű vádlott az iskola igazgatónak, ott mi történt vele, vagy mi vesz rá valakit, hogy ilyen embertelen dolgokat elkövessen? Hát ez egy nagyon nehéz kérdés. Lehet, hogy nem is az én szakterületem, hogy egy pedofil mitől pedofil. Én inkább azt mondanám, szintén nem szakszerűen, vagy szintén nem a szakmámba vág, de a tapasztalatomat elmondhatom, hogy aki pedofil egyszer, az pedofil marad mindig. Legfeljebb vagy kezelés miatt, vagy a társadalmi környezet miatt, vagy nem meri, legfeljebb ez nem derül ki róla, akár hosszú ideig, és visszatartja magát, vagy más visszatartja, vagy egyszerűen nem jut hozzá ahhoz a lehetőséghez. De én szerintem ez nem múlik el, én ezt látom, hogy ezek a típusú vágyak és igények, ezek megmaradnak ezekben a típusú elkövetőkben. Úgyhogy mi veszi rá az, hogy ferdehajlamú, hogy ilyen... Tehát van egy beteg vágya, amit ő folyamatosan ki akar elégíteni. Ezt a szót, hogy beteg, én nem akarom ezt így mondani, mert ez egy szakma, hogy ezt bekategorizálja valaki. Tehát ez a hajlama megvan, és
ezzel nem tud mit kezdeni. Vagy egy idő után van, aki tud mit kezdeni, lehet, hogy ezt, ebbe se akarok véleményt mondani, hogy ebből ki lehet-e jönni, de azt látom, hogy nagyon sok olyan ügyem van, hogy ezek évtizedekig eltartó folyamatok, és generációk mennek keze alatt át egy ilyen elkövetőnek, és folyamatosan figyeli azt, hogy a keze alatt lévő sok célszemély közül melyik az, amelyik megközelítse, és ugyanúgy, mint a farkasok, a sérültre, a gyengére csapnak le, akinek nincs hova mennie, aki ahova menne, onnan csak elutasítást kapna. Tehát nagyon ügyesen ezek kiszemelik azt az áldozatot, aki nem fog panaszkodni, vagy nem tud panaszkodni, és azokat is nagyon ügyesen a bűvkörükbe vonják. Ezek az áldozatok sokszor nem is tudják, hogy ami történik velük, az rossz, mert olyantól kapják a rosszat, akire felnéznek, és aki az Isten, és aki egyébként kirándulást szervez, mindent megtanít neki, biciklit vásárol neki, tehát például ez történt ebbe az iskolába is, vagy a gyermekotthonba is, hogy kiálltak azok, akik nem lettek áldozatok az elkövető mellett, mert ugye semmit nem vesznek észre abból, mert ez nem úgy történik, hogy behívnak 8 embert az igazgatói irodába, és azelőtt történik a szexuális bűncselekmény, hanem az összes többi ember, aki nem lett áldozat, nem volt ott, és nem látott semmit, csak azt látta, hogy az igazgató mindent megtesz a gyerekekért, nagyon jó igazgató, nagyon rendes ember. Hogy lehet a mi igazgatónkat bántani? Hogy lehet a mi igazgatónkat? Biztos csak kitalálja, hogy lejárassák, nem? Tehát, hogy nagyjából egészen biztos meggyőződéssel mondták a többiek, hogy ilyen nem lehet, hiszen velünk mennyire jó volt. És én nem voltam áldozat. És ott voltam, miért, hogy ő lett áldozat, és én nem. Tehát ez... Az igazgató tagadta a bűnösségét, vagy hogyan viszonyult ehhez az egészhez? Hogyne. Összeesküvés elméletek. Ez azért van, mert mindenféle, persze. És mi volt az érvelés? Nem emlékszem, súlytalan volt az érvelés, egy tömeg állt a másik oldalon, aki mind elmondta, majdnem pont ugyanazokat a történeteket, majdnem pont ugyanazokat a körülményeket, azzal, hogy én tudom, hogy még 30 emberrel, most ez a szó, hogy 30 nem hangzott el, az hangzott el, hogy még tudom, hogy nagyon sok emberrel ez történt, én nem nyilatkozhatok a nevükbe, és azok nem akarnak, nem mernek eljönni, én velem ez történt, és még ott állt mellettek 11. Tehát itt aztán mondhatod bármit, 11 karakán, vagy 12 karakán sértettel szemben, akinek az ügyeiben az ügyészség végül úgy döntött, hogy vádat emel, az ellen nem volt mit védekezni. Volt bármikor az eljárás során olyan, hogy megtört az igazgató? Nem. Ítélethirdetés előtt ugye utolsó szó jogán is jött a maszlag. Ő mennyit kapott? 8 éve. Az nem sok. Távolról nézve mondjuk a Holdról, a 8 az már olyan, hogy azt már egy komoly büntetésnek gondolhatná az ember. Én nem emlékszem pontosan, mi volt a tételkeret, mintha úgy emlékszem, hogy a maximum az 20 év lett volna. Én is szerettem volna, egy kicsit közelebb van ahhoz, és úgy emlékszem, hogy nem érte el a középmértéket, amiből egyébként a bíróságoknak ki kell indulni, és a középmértékhez képest kell indokolni, hogy a súlyosító, enyhítő körülmények melyik oldalra billentik a középmértékhez képest. Ez középmérték alatti büntetés volt. De azért a 8 évre ott akkor azt mondtam, hogy legalább valami. A nevelő tanárra, aki felfüggesztett szabadságvesztést kapott ugyanebbe, arra nem lehet. Én ott az egyik legnagyobb kudarca az életemnek, hogy büntető jogászként egy ilyen ember felfüggesztett szabadságvesztést kapott. Akkor beszéljünk majd a nevelő tanárról is, meg K. Endréről is. Ugye K. Endre volt a másodrendű gyanúsított. Hadd tegyen tisztába, bocsánat, mielőtt végigmondanám. Tehát 2 ügy volt. Az egyik ügy az az igazgató és a nevelő tanár ellen folyt, a másik ügy egy másik bíróságon pedig az igazgató és az igazgató helyettes ellen folyt. Én csak abban az ügybe jártam sérteti képviselőként, amelyikben a sok sértet volt, ahol a szexuális bűncselekményeket tárgyalták. A másik ügyben, ahol a K. Endre volt, és arról szólt az ügy, hogy az egyik ügyben megpróbálták vesztegetéssel, kényszerítéssel, zsarolással eltéríteni a szándékaiktól a feljelentőket, abban nem vettem részt, ott volt a K. Endre.
Tehát visszatérve a kérdésére, hogy a nevelő tanárról beszéljünk, tehát az igazgató mellett egy nevelő tanár is ugyanezt csinálta. Tehát ugyanúgy elkövette a pedofil bűncselekményeket. Ugyanúgy, ugyanis abban az iskolába kvázi közismert tény volt, hogy ezt lehet. Az mit jelent? Az, hogy sokan tudták, és de kik ahol a macska ezt csinálja, ott cincognak az egerek. Tehát amikor a nevelőtanár tudta, hogy az igazgató ezt csinálja, és ezen felbátorodva... Nekem ezt mondták a sértettek, hogy bátran merték csinálni, bárta merte csinálni ez a nevelőtanár, mert tudta, hogy úgyse tudnak semmit csinálni ellene, mert ezt csinálja az igazgató is. Aztán, hogy ebben nem emlékszem, hogy az eljárásban erről lett volna ez szó, hogy a nevelőtanár tudta-e, hogy az igazgató ezt csinálja, nekem a sértettek azt mondták, hogy ezért merte csinálni. Mit mert csinálni? 5000 forintokat fizetgetett a nevelésére és felügyeletére bízott 18 éven aluli fiúknak, azért, hogy vele közösüljenek a gyermekotthon területén. A nevelőtanár is férfi volt. A nevelőtanár is férfi volt. És az életem legnagyobb kudarca, hogy ez az ember felfüggesztett szabadságvesztést kapott. Hogy tudta megúszni? Hogy finoman kell fogalmazzak, megnyugodva, hogy teljességgel alkalmatlan bírói tanács döntött erről. De... Az a bíró volt az előadója, Élő András, aki előtte néhány hónappal a Darnózseli Hentes ügyében felmentette a Darnózseli Hentest. A Darnózseli Hentes volt az, aki a volt feleségét megölte, ledarálta és kiszórta a mezőn, és Élő András felmentette, majd Élő András bírót kinevezték egy magasabb fokú bíróságra, és bekerült abba a tanácsba, akik egyébként a nagyon durva bíróságoktól szokatlan, durva nyelvezetű ítéletben hatályon kívül helyezték az ő felmentő ítéletét, és visszadobták egy másik tanácsnak, hogy újra tárgyalja le. Szóval ő bekerült ebbe a tanácsba, és ő lett az előadó bírája a Bicskei Gyermekotthon történetnek, ahol a felfüggesztett szabadságvesztést megkapta a nevelőtanár, és végül 8 évet jogerősen az igazgató. Ugye most K. Endre esetében emlegetnek politikai szálat, de akkor kérdezem, hogyha van egy ügy, ami azért láthatóan fekete-fehér, hiszen tanúk bizonyítják, áldozatok bizonyítják, hogy mi történt velük. Majd egy nevelőtanár egy ilyen, amúgy mondjuk a társadalom szemében azért egy nagyon megvetendő és nagyon nagy közfelháborodást okozó helyzetben, szóval egy ilyen ügyben felfüggesztett börtönbüntetést mér ki egy bíró. Akkor ott felmerül a kérdés, hogy lehet-e politikai szál, főleg ennek tudatában, hogy közben ide-oda feljebb pakolgatják. Ha tudnék bármilyen politikai szálról, akkor sem akarnék beszélni róla, de nem erről van szó szerintem. Nincs ebben politikai szál. Tehát ez egyszerűen ez a képesség. Ennyit tudnak. Na de hát nyilván van ennek egy eljárási jogi menete, meg van a törvény, meg vannak a tények, abból hogyan lehet egy ilyen? Hát persze lehet ezt csűrni, csavarni, én értem. Lehet ezt de ez csűrés, csavarás mégis. Hogyne, persze. De nincs benne politika. De akkor Pontosabban most ön arról beszél, hogy a nevelőtanár hogy kaphat felfüggesztettet. Én erre mondom, precízen fogalmazzunk, tehát a nevelőtanár felfüggesztett szabadságvesztésében én nem gondolok semmilyen politikát. Abban lehetett politika, hogy miért szűnt meg a 2011-es eljárás. Hiszen azt mesélték nekem, azt sértettek, hogy iszonyú összefogás volt az igazgatóért a környéken, minden szinten, hogy ez ne legyen, ne ülhessen ez az eljárás, ne állhasson meg a vád, vagy a gyanúsítás. És abban az elmondások szerint lehetett bármi. De a nevelőtanár vonatkozásában ilyen politikai történet, meg hogy ez a bíró miért így, miért nevezik ki, ebben semmi politika nincs. De akkor mondjuk annak a bírónak jó lelkiismerettel az az álláspontja, hogy azért, amit a nevelőtanár elkövetett, azért egy felfüggesztett szabadságvesztés jár. Még durvábbat mondok, ez nem egy egyfős tanács volt, ez egy 3 fős tanács volt másodfokon, előtte volt egy másik bíróság, tehát előtte már egy másik bíróság ezt mondta, ott is volt egy ilyen bíró, aki így képzelte, és utána egy 3 fős tanács így képzelte. Miközben önök
tudták azt bizonyítani, hogy ez a nevelő tanár is, amit az előbb is mondott, hogy kőkeményen kihasználta, megrontotta az áldozatait. Igen, de nem a mi érdemünk, tehát nem mi tudtuk bizonyítani, az eljárásban bizonyítottá vált, ehhez nem is kellettünk mi. Ezt maguk is, tehát a bíróság kimondta. Pusztán nem sikerült eltalálni, hogy ez milyen társadalmi igénnyel találkozik egy ilyen cselekmény, milyen büntetés kell. Nyilván a bíróságoknak nem a társadalmi igényeket kell kiszolgálni, amikor ítéletet hoznak, hiszen akkor néha többszörös büntetést kéne kapni. De ez büntetőjogilag is nem csak a társadalmi igény, hanem büntetőjogilag is teljes nonsens, meg hát ha mondjuk elmondanánk ezt Floridába, hogy itt van egy ilyen eset, és felfüggesztetet kapott, tényleg nálunk ez 20 év. És tényleg már csak egy ilyen jogtechnikai részletbe akarnék belemenni, hogy mivel érvelnek, hogy mivel a beleegyezés, tudom, ilyenkor ez szó, hogy akkor most erőszak volt, vagy beleegyezés, vagy, de hát közben meg kiskorú emberekről. Nevelésére, felügyeletére bízott, függelmi viszonyba lévő személyekről beszélünk, akik nem lehet, erre nem lehet könnyen bizonyítást felvenni arra, hogy mondhattak volna-e ellent, mivel kellett volna számolni akkor, ha ellent mondanak. Itt nincs szerintem jelentőséges, egyébként nem szerintem, hanem nincs jelentősége annak, hogy mennyire volt benne erőszak, vagy nem is volt egyelőre. És az új büntetőtörvénykönyv erre vonatkozó passzusának pont az a célja, hogy aki függelmi viszonyban van, ott ne lehessen ilyen dolgokkal érvelni, hanem súlyosabb büntetést kapjon. Így van. Így van. Magyarul akár, ha már egy új... Ha beleegyezés van, 18 alatti nevelésére, felügyeletére bízott, 18 év alattival közösül egy nevelőtanár, az bűncselekmény. Mindegy, hogy benne volt. Akkor most beszéljünk K. Endréről, aki ugye egy másik eljárásban érintető volt, az igazgató helyettes, aki ezek szerint már 2011 környékén is megpróbálta eltusolni, befolyásolni az ügyeket. Ilyen ügy sose indult. Én csak elmeséltem, hogy ő ment el a gyerekekkel és igen. aztán megszűnt az eljárás. Tehát akkor vagy feltételezhetjük, hogy... Én ezt valójában ön is, meg én is hallottam ezt, de ilyen ügy sose indult akkor K. Endre ellen. És akkor ugye ő volt az, akit szintén elítéltek, és aztán Novák Katalin valami miatt köztársasági elnöki kegyelmet adott neki. Így érkeztünk meg napjaink ügyéhez. Ugye a 444.hu a napokban próbált vele interjút készíteni, azt mondta, hogy most nem akar megszólalni, de majd lehet, hogy egyszer megfog, illetve ami ott érdekes volt, hogy azt mondta, hogy nem ő adta be a kegyelmi kérvényt, hanem valaki más. És közben a sajtóban megjelentek már különböző híresztelések, hogy mi lehetett a háttérben, van, akik a felcsúti kapcsolatait feszegetik, és valakik azt is mondják, hogy akár Orbán Viktornak a családi kapcsolatai is lehetnek, mert hogy volt egy olyan sportegyesület, ahova elvitte ő a fiatalokat, és ez a sportegyesület, ez köthető a miniszterelnök családtagjához, testvéréhez. Nyilván azért talán ebbe is belemehetnénk, de amikor ő meghallott, hogy Novák Katalin kegyelmet adott ennek az illetőnek, akkor mit gondolt? Azt gondoltam, hogy az áldozatokat ez a történés szembe köpi, de hadd kanyarodjak még arra a félmondatára rá is, hogy nem ő írta. Ezt mondta, hogy azzal védekezik most K. Endre, hogy nem ő írta a kegyelmi kérvényt. Hát erről tudni kell, hogy általában nem a elítélt vagy eljárás alatt álló személy írja, mert nagyon sok esetben mondjuk nem is írt még ilyet soha. Általában senki nem írt kegyelmi kérelmet, azt se tudja, hogy kell, meg hogy nagyjából mi legyen benne, ezért általában az ügyvédjeiket kérik meg, de megírhatja anyukája is bárki. Egy a lényeg, hogy a törvény kötelezővé teszi, hogy mellékletül be kell csatolni az eljárás alatt álló személy, vagy a elítélt hozzájárulását ahhoz. Tehát olyan nincs, hogy ő egyszer csak meglepődik, hogy jégkegyelmet. Hát a szépségkirálynők szokták mondani, hogy nem én neveztem a szépségkirálynő versenyre, hanem egyszer csak ide kerültem, ez egy rendszeres, de a kegyelmi kérvényeknél ezt nehéz eljátszani, mert ott a törvény írja elő azt, hogy hozzá kell járulni, és annélkül nincs is elbírálás.
nyilván nagyon nehéz úgy belelátni ebbe a történetbe, hogy a köztársasági elnök indoklása az nem nyilvános. De ugye én a pápa látogatás során azért figyelemmel kísértem a budaházi ügyet, ott arról ugye mindenki tudta, hogy mi a vád, meg mi az ítélet, meg ugye ott sokan gyűjtöttek aláírást, hogy mivel olyan hosszan húzódott el az eljárás ezért. Meg ott még egyébként Novák Katalin be is mondta, hogy ez egy megosztó kérdés, de hogy mégiscsak olyan hosszan húzódott el az eljárás, hogy ezért adott kegyelmet. Tegnap tartott Novák Katalin egy sajtótájékoztatót. Hadd szúrja közbe egy fél mondatot, nekem 4 budaháziénál jóval hosszabb ideje húzódó eljáráson van folyamatban még mindig, az egyik 21 éve húzódik, és első fokon vagyunk. Ezt csak úgy zárójelbe tettem, de egyébként a börtönök tele vannak olyan emberekkel, akiknek hosszú ideje húzódott, vagy húzódik az eljárása. Legyen kedves folytatni, csak igen. bele akartam mondani. És ugye nyilván Budaházi ügy is egy külön beszélgetést is akár megérne, ugye ott is össze-vissza pattogtak az ítéletek, volt ilyen, olyan, amolyan, tehát hogy sok érdekes dolog történt abban is, és ott is az eljárási dolgokról lehet, hogy érdemes megemlékezni. De hogy ebben az esetben Novák Katalin annyit mondott, hogy ő undorodik a pedofíliától, aztán nagyjából ennyiben hagyta, és az nem derült ki, hogy egy olyan személy esetében, akinél egyértelműen bizonyítható az, mert hogy elítélték, hogy megpróbálta rávenni a rábízott gyermekeket arra, hogy megváltoztassák a vallomásokat, hogy őt miért kell ebben az ügyben felmenteni. Hogy lehet erre bármi józan magyarázat? Tök mindegy, hogy más mit talál ki, nekem az az álláspontom. Én Varga Judittal, akinek ezt egyszer fel kellett terjeszteni, és amikor utána visszakapta Novák Katalin döntésével, akkor ellen kellett jegyezni. Én Varga Judittal más szakmai ügyben ültem egy asztalnál, tárgyaltam vele is, megismertem személyesen. Ugyanilyen hasonló kegyelmi ügy, vagy egész más ügyben. De azt mondhatom, hogy mivel nem egy ilyen alkalom volt, én Varga Juditot valamennyire ismerem személyesen, és egy nagyon korrekt, nagyon felkészült, nagyon talpra esett, csupa jó jelzőt tudnék mondani róla. A végkicsengése a mondatomnak az, hogy kizártnak tartom, hogy Varga Judit, ha tudta volna, hogy ilyen fekszik előtte, aláírta volna. Én ezt gondolom Varga Juditról, ő nem ilyen ember, ő nem írt volna alá pedofil. Ez emberi kérdés, vagy jogi kérdés? Emberileg ő nem írt volna alá. Jogilag se hiszem, de az mindegy ebbe az ügyben, ő egy pedofil mentegető embernek nem adott volna kegyelmet. Novák Katalint személyesen nem ismerem, Novák Katalin sajtó, Varga Juditnál is észleltem, hogy a sajtó megjelenése nem pont olyan, mint személyesen, de a személyes az számomra nagyon pozitív volt. Szakmailag is? Mindenhogy. Tehát én Varga Judittal, amikor tárgyaltam, én azt gondoltam, hogy ő a helyén van. És helyes értékrendű személynek gondoltam. Sok mindenne nem értek egyet, amit ő a nyilvánosságban képvisel, de ez személyesen nem így volt. Novák Katalinnal nem beszéltem soha személyesen, nem tárgyaltam, és nem ismerem így személyesen, csak azt látom, amit a nyilvánosságban produkál, vagy közzétesznek róla, de róla se hiszem azt, hogy amikor megérkezik egy papír, látja, hogy ez kicsoda, ugye az igazságügyminisztérium megfelelő előkészítő osztálya ezt feldolgozza. Ez ezt a bűncselekményt követte el, és azért kéri a kegyelmet, mert ha ezt a papírt kinyitja Novák Katalin, én nem hiszem róla se, hogy ő ezt aláírta. És ilyenkor valami jogi szöveg oda van írva, hogy itt egy kényszerítés, meg kiskorú veszélyeztetés. Nem, kényszerítés, zsarolással, vesztegetés, bármi, de nem hiszem, hogy csak ez egy kétsoros szöveg, hanem oda van írva, hogy milyen ügyben, és ezt föl kell dolgozni. Tehát én szerintem nyitva nem adták oda neki ezt a dossziét, lehet, hogy csukva odaadták, de hogy nyitva nem adták oda, hogy én nem gondolom azt, Novák Katalinról se ismeretlenül, hogy ő, ha ezt tudja, aláírta volna. Erre nekem, én ezt már elmondtam egy-két helyen, és utána, amikor vége az interjúnak, akkor azt mondják, hogy ha Sztálin elvtárs tudta volna, hogy a szovjet értelmiséget gulágra vitték, akkor intézkedett volna. Holott tudjuk, hogy tudta. Tehát
Én ettől függetlenül hiszek abban, hogy ez a két közjogi méltóság annak tudatában, hogy mi van a papírban, nem írta volna alá. De valakinek mégiscsak szándéka volt az, hogy ez a köztársasági elnökig felmentés vagy kegyelem megszülessen. És a legfelső, tehát valahol, tehát hogy annyi embert elítélnek Magyarországon különböző bűncselekményekért, valahol mégiscsak egy pedofil kegyelmet kapott. Tehát ahhoz valakinek bele kellett rakni a dossziéba, valakinek végig kellett vinni azt, hogy az igazságügyi miniszter is, meg a köztársasági elnök is aláírja. Világos. Ezt boncolgatja most az ország, hogy ennek mi értelme volt. Tehát, hogy ezt valaki átgondolta, hogy ez így legyen, vagy senki nem nézte meg? Vagy hogy miért volt olyan fontos K. Endre? Miért volt olyan fontos, vagy mi ennek a haszna, vagy hogy volt ez? Ezt mindenki ezt boncolgatja, de találgatunk, tehát sok értelme nincsen. Tehát ugye mindenki a budaházi kegyelménél is így levezetések születtek, de senki nem tudja, hogy mi van pontosan, de mindenki levezet, hogy hát ez szerintem ezért van, azért van. Tök mindegy, nem kell indokolni, bár nem tilos indokolni, tehát attól még én azt gondolom, lehet, hogy még egyszer valami indoklás lesz erre. Ön azért kíváncsi vagyok, hogy önnek van ilyen levezetése, hogy vajon mi lehet a háttérben? K. Endre esetében? Igen. Nincsen levezetésem, mert nem érdemel. Politikai dolgokkal egyébként sem foglalkozom. De ez politikai dolog lehet? Hát már ezt mondani, hogy ez politikai dolog, ez is politikai dolog. Nem mondtam, hogy ez politikai dolog, mert ahogy mondom, én szerintem emberi oldalról közelítem meg. Én azt gondolom, hogy Varga Juditon ez nem ment volna át, ha tudja, és Novák Katalin nem írt volna ilyet alá, ha tudja. Most ezt még egy politikai dolgot kérdeznem, hogy oké, nem tudták, de van felelősségük abban, hogy ez a történet létrejött? Persze, nem akarok én erről beszélni, hát mindenki tudja, hogy hát ha az a törvény, hogy az előterjesztő az igazságügyminiszter, akkor ha az igazságügyminisztériumban van egy olyan belső szabály, hogy ezzel az ügycsoporttal ez az államtitkárság foglalkozik, azzal az ügycsoporttal az az államtitkárság foglalkozik, ettől még a törvény úgy szól, hogy az igazságügyminiszter terjeszti föl, tehát ha nem is ő követi el a hibát, ha ezt hibának lehet nevezni, én annak nevezem, de mondjuk van, aki másképp nevezi, akkor is ő a felelős, hiszen a törvény úgy szól, hogy az igazságügyminiszter terjeszti föl. Skrapski Fruzsina, aki ugye tagja a Novák Katalin azon bizottságának, amely a kegyelmi kérelmekről dönt, és ő például ugye a budaházi ügyben is azt képviselte, hogy kapjanak kegyelmet ezek az emberek. Ő azzal érvelt, hogy Novák Katalin áldozatául eshetett a rendőrségnek, titkosszolgálatoknak és más szerveknek. Ennek lehet realitása? Ki tudná nekem ezt fejteni, mert nem értem. Akkor beidézem pontosan, talán az a legjobb. Tehát föl kéne dolgoznom ezt fejben, hogy amikor az igazságügyminiszter felterjesztése után az államfő aláír valamit, akkor ott mi szerepe van a rendőrségnek? Vagy a másik, amit mondott? A titkosszolgálatokra hivatkozik még, ugye. Azt mondja, hogy biztos abban, hogy Novák Katalin alapos döntést hozott, és azzal folytatta, hogy a 2006 utáni ellenállásban résztvevő kegyelmei nem tetszettek a titkosszolgálat, rendőrség, ügyészség, bíróság maffiának. Minden módon próbáltak engem is leállítani, fenyegetéssel, hamis információkkal, lejáratással. Hadd értsem meg, tehát a Skrapski Fruzsinát akarták leállítani valaki? Igen, és ez a budaházi ügyhöz kapcsolódva mondja ezt, és próbálták Novák Katalint is rávenni, hogy ne adjon kegyelmet hamis információkkal, javaslatokkal, szóval el tudom képzelni, hogy titkosszolgálati akció volt az is, hogy olyan nem kellőképpen informatív anyag kerüljön az elnök elé, hogy nem minden információ birtokában hozza meg a döntést. Nagyon mást mondunk, de van kapcsolódásom Skrapski Fruzsina elmondásával. Az a kapcsolódásom, hogy nem teljes információ alapján hozta meg a döntést valószínűleg. Én ebből indulok ki, vagy legalábbis én szerintem, ha tudta volna, nem így lett volna. De nem tudom elképzelni, vagy ez egy ilyen belső ellentétről beszél, hiszen a titkosszolgálat az a kormányhoz kapcsolódik, tehát ez egy kormányon, vagy a NER-en belüli összefogás a köztársasági elnök ellen, ezt azért úgy nehezen tudom és hát ugye Rogán Antal felügyeli a titkosszolgálatokat, tehát... Ez túlmutat már azon a szinten, amit én látok és értek, nagyon nehezen tudom elképzelni, és főleg azt, hogy a rendőrség vagy a titkosszolgálat,
amikor jön az igazságügyminisztériumból egy dosszié, ami azt tartalmaz, hogy ezeknek a személyeknek javasoljuk, hogy adjanak kegyelmet, akkor abba bele tud csempészni a titkosszolgálat egy olyat, vagy kicseréli az igazságügyminisztériumnak a előterjesztését egy nem kellően dokumentált dologra. Nehezen látom ezt, tehát, hogy ez hogy. De nem tudom, ez ennyi? Erről beszélt, igen, tulajdonképpen. Jó, tehát szóval egy biztos, Novák Katalin az egyik legtisztességesebb ember az országban, nagyon bátor és népszerű, a tisztességtelenek ezért meg szeretnének tőle szabadulni, de sokan vagyunk mellette, akik békés és szabad Magyarországot szeretnénk, ezzel zárja. Hát, ha igaza van Skapski Fruzsinának, és valaki arra összeesküdött, hogy a népszerűségét csökkentse Novák Katalinnak ezzel az akciójával, akkor az nagyon ügyes volt, mert szerintem a népszerűsége most eléggé csökken ezzel. De le lehet ebbe bukni? Én azt gondolom, hogy Schmidt Pál köztársasági elnök bukása egy ennél súlytalanabb dolog miatt volt, akkor, hogy úgy mondjam, divat volt megbukni plagizált diplomával, mert előtte egy másik közjogi méltóság lemondásra kényszerült, és akkor úgy mondom, hogy akkor nem nagyon illett volna bele, hogy a mi köztársasági elnökünk viszont hogy ugyanazért nem mond le, mint az előtte lévő közjogi méltóság egy másik országban. De nem gondolom, hogy ez az annál általam súlyosabbnak gondolt dolog, de nem biztos, hogy ez súlyosabb, hiszen ott arról van szó, hogy maga a köztársasági elnök követett volna el, itt meg valaki elkövetett, akinek a köztársasági elnök megbocsátott. Nem biztos, hogy ez súlyosabb, lehet, hogy ezt elhamarkodottan mondtam, de nem érdemes nekem jósolnom abba, hogy ez milyen következményekkel jár. Ezt nagyon hamar ki fogja forni magát. Ugye az áldozatok azt kérik Novák Katalint, hogy vizsgálja felül ezt a döntését. Van lehetősége a köztársasági elnöknek egyáltalán felülvizsgálni egy ilyen döntést? Ugye nem láttunk még ilyet, már se tudjuk, kik kaptak kegyelmet, de azért mondjuk, aki kegyelmet kap, mondjuk modellezzük, én mindig így szoktam, modellezzük, hogy valaki áprilisban kegyelmet kap, és úgy dönt, hogy és minden hátrányos jogkövetkezményektől mentesítik, ha nem mentesítették volna. Mert hogy itt most ez történt. Mert hogy itt most ez történt, akkor ha nem mentesítették volna, akkor például nem hagyhatná el az országot, még a feltételes hatálya alatt állna, amikor nem lehet Magyarországról elmenni. De aki így kap kegyelmet, az áprilisban elhagyhatta volna az országot, és Texasban egy hentesboltot nyithatott volna, és új életet kezdhetett volna, és akkor, ha most jönne a kegyelem visszavonása, akkor kapna egy levelet Texasba, hogy annyi, hogy vissza kell jönni, tehát nagyon nehezen tudom elképzelni, vissza kell jönni, és mégis föl kell tenni a jeladót, ami a reintegrációs őrizetben volt, vissza kell tenni a bokkájára, nehézen kivitelezhető dolog lenne egy szabad embernek, akinek papírja van arról, hogy mindent csinálhat, és bárhova mehet, és nem történt semmi az ő múltjában, mert ezt jelenti a hátrányos következményektől történő mentesítés. Úgyhogy azt tudom, hogy ez nem történt meg, és nem nyílt új hentesbolt K. Endre vonatkozásában Texasba, de ettől függetlenül nagyon nehezen tudnám elképzelni, hogy ez hogyan lehetne kivitelezni, és hát nem is hiszem. Lehet, hogy lehet. Mert ugye azt látjuk, hogy a társadalmi nyomás az nagy, a kérdés az, hogy ez ilyenkor elhalkul, és egy újabb ügy az elsöpri ezt az ügyet, mert sajnos azért nagyon sok esetben ez van, hogy 72 óráig talán még húzza egy hír. Ugyanakkor meg ez egy morális kérdés, és ugye nem igazán illik bele abba a Magyarország képbe, amit egyébként maga a kormánypárt, és akkor itt megint megérkeztünk a politikához, de hát mégiscsak összefügg, hogy miközben a kormány állandóan arról beszél, hogy megvédik a gyerekeket, meg minden, közben egyébként korábban az ő
soraikban ülő köztársasági elnök, akiket nyilván akit ők szavaztak meg, hoz egy ilyen döntést, tehát ez egész nagyon abszurdnak tűnik. És hogy azt még látjuk, hogy mondjuk a budaházi üggyel meg akarnak szólítani akár egy társadalmi réteget, de mondjuk egy pedofil üggyel nem tudom, hogy kit akarnak megszólítani. Kicsit elkalandoztam, hogy ebben mire tudnék reflektálni. Nem, hát arra vagyok kíváncsi, hogy vajon itt a társadalmi felháborodás az lehet-e akkora, hogy tényleg felülvizsgálják ezt a kérdést, vagy akár új eljárás indulhat K-re, egyetlen indulhat-e? Nem is tudom, hogy az új eljárás, az teljesen kizártnak tartom, mert mire fölindulhatna új eljárás. Új eljárás akkor indulhat, ha új bűncselekményre derül fény. Akár abból az időszakból. De K. Endre maga nem követett el tudomásom szerint el nem évülő bűncselekményt, tehát abba a korszak... A zsarolás és ezekhoz nem elépülő? Nem. Még akkor sem, ha gyermekek... Ha akkor még egyet zsarolt volna, amire akkor nem indult eljárás, az már elévült volna. Tehát olyan bűncselekményt, ami 5 éven túl 5 évnél magasabb büntetéssel büntetendő szexuális erkölcs vagy nemi erkölcs elleni bűncselekményről szó nem volt, hogy ő elkövetett volna. Tehát ilyen módon félnivalója K. Endrének nincsen, hogy ellene új eljárás fog indulni. Társadalmi nyomás, hogy ez mire elég, majd megtudjuk. És akkor végezetül egy utolsó kérdés, és ez már általánosságban, hogy nyilván nagyon sok üggyel foglalkozik, többek között áldozatvédelemmel is, és itt a köztársasági elnöki kegyelmi intézmény talán Áder János alatt nem is volt annyira hangsúlyos, nem nagyon láttunk úgy civilek ilyen ügyeket. Most Novák Katalin esetében látunk látványos ilyen ügyeket, hogy ön alapjaiban mit gondol a köztársasági elnöki kegyelmi intézményről, mennyire tartja azt jónak, akár a jelenlegi formájában, ügyvédként kérdezem, hogy változtatná rajta, vagy mit gondol róla? Én mind változtatnék, annak semmi jelentősége, ezt akarom mondani. Ugyanakkor a kegyelmi intézmény az nagyon fontos, kell, tehát történhet olyan dolog, akár az eljárás alatt, akár az eljárás után egy eljárás alá vont személlyel, vagy egy elítélttel, ami miatt mindenképpen fontos, hogy legyen egy ilyen, hogy kegyelem. Tud mondani példát, hogy mi történhet? 5 perc alatt 15-öt tudnék mondani, valaki mondjuk áttétes rákos lesz, előtte elsikasztott nagyon sok dolgot, és 1 hónapja van hátra, vagy 2 hete van hátra, ez kiderül. Én azt gondolom, hogy semmilyen olyan érdek nincs, hogy azt a 2 hetet még bent töltse egy vagyon elleni bűncselekmény miatt, elbúcsúzhat a családjától, stb. De mi van, ha K. Endre esetében is egy ilyen helyzet áll fenn? Sose fogjuk megtudni. Vagy például a családja, vagy ő maga, amiről addig nem volt szó, megmentett 300 emberéletet, ez kiderül, vagy a családjaból valaki megmentett 300 emberéletet, és ezért érdemessé válik arra, hogy egyet kérek, hogy a unokatesómat engedjék ki. Miért ne engednék ki, amikor egy olyan nagy, egy ennél sokkal nagyobb jót csinált valaki, akkor simán beleférhet. De ez csak egy példa volt, tehát egy nagy jó, vagy egy nagy segítség, ami a haza érdekeiben méltányolható, az, hogy mondjuk valakinek volt egy olyan bűncselekménye, ami már egy csomót letöltött belőle, vagy most áll eljárás hatály alatt, de most az, hogy valaki elkövetett egy ilyen vagy olyan, amire rá lehet legyinteni, ahhoz képest, ami a mérleg másik serpenyőjébe áll, én szerintem jó, hogy létezik a kegyelem intézménye, mert van ilyen szituáció. Az, hogy milyen legyen a szabályozás, az szerintem, hát ezt nem is érdemes elmondanom. Ja, akkor még egy picit azért rugóznék ezzel, hogy csak így meg nem az érzés, vagy ha valaki kiváltságos, akkor bármit elkövethet és kap kegyelmet, és egy átlag ember meg érezheti úgy, hogy mondjuk egyszer meggyűlik a baj az adóhatósággal, és akkor mondjuk évtizedeken át nyugi annak a terhét, akár pénzügyileg, vagy mondjuk börtönben, stb. Hát ez a visszaélésszerű kegyelemgyakorlásra lenne igaz, tehát ha a kegyelemnél ez lenne, hogy akik hozzánk tartoznak, azok kegyelmet kapnak, és akik meg nem, azok meg nem. Vagy akik inkább úgy mondom, akik meg megérdemelnék a kegyelem eredeti célkitűzései alapján, hogy kegyelmet kapjanak, azok meg nem. Hát most biztos sokan érzik így K. Endre esetében, hogy akkor már miért nem én vagy. Hát különösen, ha az az indoklás, hogy K. Endre azért kapott kegyelmet, mert egyedül maradt a felesége, amíg ő bent volt. Mert ezt én nem hallottam. Én egy ilyet olvastam, hogy K. Endre kegyelmének indokai azok voltak, hogy a felesége egyedül maradt
illetve az idős édesanyja Erdélyben egyedül maradt, és ezért kapott kegyelmet. Lehet, hogy nem teljes körűen volt felsorolva, de egy ilyen indokolást láttam, hát ez mindenkire vonatkozik, hogy aki bevonul, annak valaki egyedül marad. Például az anyukája vagy a felesége. Tehát nem ez volt az indok. Nyilván lehet, hogy nem is teljes körűen közölték azt a érvrendszert, ami mentén kegyelmet kapott. Szóval visszatérve a kérdésre, jó, hogy van kegyelem, de azt visszaélésszerűen gyakorolni, az viszont nem jó. Nem tudjuk, hogy itt erről van-e szó. Dr. Gál András, köszönjük szépen, hogy itt volt velünk. Én is köszönöm. A kedves hallgatóinknak is köszönjük a figyelmet, viszontlátásra, viszonthallásra.